Sziasztok, én Szabó Sándor vagyok, és ebben a videóban a magánlaksértés legmélyebb bugyraiba vezetlek el titeket, miközben itt a garázsban az autómon kicserélem a lámpát. Hát és így eközben elkészítem a valaha volt legrészletesebb videót a magánlaksértésről. Tartsatok velem! Aki más lakásába, egyéb helységébe, vagy ezekhez tartozó bekerített helyre erőszakkal, fenyegetéssel, vagy hivatalos eljárás színlelésével bemegy, illetve ott bent marad, vétség miatt 2 évig terjedő szabadságvesztéssel büntetendő. Vannak minősített esetei, aminek annyi a lényege, hogy éjjel, fegyveresen, felfegyverkezve, vagy csoportosan valaki bemegy és ott marad. Magánlaksértés az is, aki más megakadályoz abban mondjuk, hogy a lakásába, vagy egyéb helységébe, vagy az ezekhez tartozó bekerített helyre bemenjen. Említi egyébként a magánlaksértést az alaptörvény is, a 6. cikke első bekezdése értelmében mindenkinek joga van ahhoz, hogy az otthonát tiszteletben tartsák. A 2. bekezdés pedig külön is kiemeli, hogy az állam jogi védelemben részesíti az otthon nyugalmát. Tulajdonképpen a jogi tárgy az a lakás, lakáshoz tartozó egyéb helység és az ahhoz tartozó bekerített hely zavartalan használatához, birtoklásához fűződő joga az ott élőknek. Mégis a jogalkotó akarta az, hogy te magad határozhass meg, hogy ki menjen be, illetve kitartózkodhasson az általad birtokolt, illetve használt lakásban, meg hát az ezekhez tartozó helyekben. Mi a lakás? Minden olyan zárt, vagy a külvilágtól elhatárolt helység, amely rendeltetésénél fogva alkalmas arra, hogy te az tartózkodási helyedül, éjjeli szállásodul választ, vagy arra szolgáljon. Nyilván ez a szószoros értelmébe vett lakás, de ezen kívül, ha mondjuk te nyaralsz, akkor lehet lakókocsi, sátor, de például, ha egy hajóúton veszel részt, akkor a te hajókabinod, a te lakhelyed éppen arra a kis időre. Tehát igazából közömbös ezeknek az ingatlanoknak a mi volta. Itt a lényeg az, hogy te ebbe laksz adott időre, huzamosan, vagy csak mondjuk egy nyaralás idejére, tök mindegy. Mi van akkor, hogyha mondjuk te még így építed a házadat, vagy mondjuk egy lakóparkba vettél egy lakást, de még nem lett átadva, érted? Meg nincsen használatba vételi, meg ilyenek, hogy akkor is el lehet-e követni a magánlaksértést. Hát ebben az esetben ugye ilyen félkész, vagy háromnegyedkész, vagy valamilyen bizonyos fokú készültségi szinten lévő ingatlanokra gondolunk. Ilyenkor csak abban az esetben követhető el a magánlaksértés, a sérelmedre, ha ezek az épületek vagy épületrészek magántulajdonban állnak. Az egyéb helységet ugye sokszor említettem, az egyéb helység az olyan helység, mondjuk mint ez a garázs, érted, hogy a lakással szorosan összefüggő, de nem lakhatás céljára szolgáló helység. Csak akkor követhető el a magánlaksértés egyéb helység vonatkozásában, hogyha az a terület, ahol ez a garázs van, ott van egy lakás is. Tehát ha nincs lakás, akkor ennyi. De mi a lakáshoz vagy egyéb helységhez tartozó bekerített hely? Hát ez nyilván az a terület, amely a közterülettől el van határolva, vagy a külvilágtól el van határolva idegenek számára. Például kerítéssel, bokrokkal, és ez a terület nagyon fontos, hogy a fenti helységekhez tartozzék, tehát mondjuk a lakás, vagy az egyéb helység rendeltetésszerű használatát elősegíti, vagy kiegészíti. Mondok erre neked rögtön példákat is, például mondjuk a kert, vagy az udvar. De egyébként mondjuk egy körbe kerített üres telek nem tartozik ide. Tehát mondjuk, ha van egy körbekerített üres telked, és nincsen rajta lakás meg semmi, akkor ott nem követhetnek el a sérelmedre magánlaksértést. A magánlaksértés bűncselekménye nyilván csak más lakása tekintetében követhető el. Tehát most a saját lakásodban nem tudsz magánlaksérteni, érted? Hát abban az esetben, hogyha a párod, érted, kibasz, meg kér rá távoltartást, akkor igen. De akkor is nehézkes, mert ott meg már ilyen birtokvédelmi cucc van, érted? Hogy lehet elkövetni a magánlaksértést? Hát nyilván bemenetellel, ugye ami a lakásba való behatolást értjük. Abban az esetben valósul meg, ha az elkövető az egész testével bent van
a te ingatlanodban. Mert hogyha nincs bent az egész testével az illető a te ingatlanodban, akkor az egy kísérlet, elkövethető még bent maradással. Tehát mondjuk, hogyha hozzád elmegy valaki, és te felszólítod, hogy hagyd már el ezt az ingatlant, tehát ha te lakásodban valaki bemegy, te felszólítod arra, hogy távozzon, és neki kutya kötelessége az ingatlanodat elhagyni. Hát de mégse hagyja el, érted? És a bentmaradás mind addig fennáll, amíg mondjuk az elkövető teljes testfelületével el nem hagyja a lakást. Illetve van egy olyan, amikor téged nem enged be a lakásodba, megakadályoz abban, hogy te bemenjél. Az is magánlaksértés. Ellehetetleníti azt, hogy te bejussál a lakásba. Hát ezek voltak az elkövetési magatartások, de az elkövetésnek vannak módjai is. Ilyen például az erőszak, hát ezt nyilván nem kell részletezni. Ez személy ellenirányuló, ellenséges célzattal valósul meg, fizikai ráhatást jelent. Dolog elleni erőszak is fennállhat az elkövetési módoknál. Például mondjuk, ha te nem vagy otthon, és az adott elkövető mondjuk a te lakásodat feltöri, és oda nem azért megy be, hogy ellopjon valamit, hanem azért megy be mondjuk, hogy ott aludjon. De lehet fenyegetéssel is, hogyha nem engedsz be, ez meg az lesz, ezt meg ezt fogom csinálni. Na most a fenyegetésnek annak mindig reálisnak és kivitelezhetőnek, közvetlennek és életszerűnek kell lenni. A fenyegetés az irányulhat rád, vagy rád tekintettel másra. Magánlaksértést el lehet követni megtévesztéssel is. Ez megint csak az akaratod ellenére történik, hiszen ha nem tévesztene meg az illető, akkor te nem engednéd be. Lássuk azokat a körülményeket, amik ezt a bűncselekményt súlyosabbá teszik. Ilyen az, hogyha éjjel fegyveresen, felfegyverkezve, csoportosan követik el a bűncselekményt. Hát ezeket mondtam el az elején, de lássuk, hogy ezek mit is jelentenek. Hát az éjjel fogalmát azt így nem lehet ám meghatározni nektek, ez rengeteg dologtól függ, leginkább a helyi viszonyoktól, ahol te laksz, és a szokásoktól, sőt, még az évszakoktól is, és amikor az adott helységben, az adott időben nyugovóra térnek, attól az időponttól számítjuk az éjszakát. Hát most nem te térsz nyugovóra, érted? Nem onnét számítják, hanem ahol te laksz, úgy általánosságban, ami a normális. Mert az, hogy te mondjuk hajnali 3-ig Xboxozol, mondjuk mint én, az nem biztos, hogy normális, hanem ez úgy van, hogy Budapesten rendszerint este 11 órától, vidéken pedig este 10 órától van éjszaka, de télen például ez már 9 órától lehetséges. Az éjjel általában attól függ, milyen évszak van, 4 vagy 5 óráig tart. Miért veszélyesebb ez éjszaka? Hát azért, mert éjszaka, mikor alszol, akkor te jobban ki vagy téve veszélynek, vagy mondjuk kevesebb lehetőséged van arra, hogy segítséget kérj, jobban ki vagy szolgáltatva éjjel, mint nappal. Egyébként ezt a bűncselekményt csak szándékosan lehet elkövetni, tehát tudnia kell, hogy mit csinál, és tudnia kell, hogy amire ő készül, hogy akaratod ellenére bemegy az ingatlanodba, az törvénybe ütközik. Na ez a szándékos ebben az esetben. Ezt a cselekményt egyébként rengeteg bűncselekménytől el lehet határolni, és úgynevezett halmazatban is lehet értékelni. Hát figyelj, nagyjából ennyi. És ez magánindítványra büntetendő. Gyorsan elmondom még nektek a magánindítványt, mert hogy ez a bűncselekmény magánindítványra büntetendő, kivéve a magánlaksértés, rendvédelmi szerv dolgozója ellen követik el, meg van még jó pár kitétel. A magánindítvány az annyi, hogy azt is be kell jelentened a rendőrségen, hogy te magánindítvánnyal élsz, de fordulhatsz a bírósághoz is. Ezt a részét már lehet, hogy nem jól mondom, mert én nyomozással foglalkozom, illetve a kriminalisztikában vagyok otthon, és hogyha véget ér egy rendőrségi eljárás, ott az én tudásom nagyjából elfogyott, vagy hát nem is elfogyott, de sekélyesebbé válik, érted. Szóval magánindítványra büntetendő, ez annyit tesz, hogy nem a rendőrség nyomoz, hanem te beadsz egy magánindítványt, hogy kéred az elkövető felelősségre vonását, kifizetsz azt hiszem 12.000 forintot, de lehet, hogy most már több, hogy inflálódott a forint, és ezt így beadod, úgy néz ki az eljárás, hogy kapsz egy idézést, kap egyet a személy is, aki elkövette a magánlaksértést, bementek, ott van egy bíró, meg egy jegyzőkönyvvezető,
és nincsen ügyész, meg semmi, hanem te bizonyítod az igazadat, érted? De hát először van egy ilyen békéltető, szokott lenni. Hát most, hogy mindenhol van-e, azt nem tudom, de Budapesten volt. Úgyhogy hát nagyjából ez így néz ki, és ez a magánlaksértés. Én remélem, hogy sikerült hasznos információkkal szolgálnom. Köszönöm szépen a megtekintést, a kérdésed van tett fel, ha hozzá tudsz tenni a videóhoz, írd oda, kösz!